Aha. Na, egy, kettő... Forduljunk. Apikám, szedekesed, egyet kedves mestre. Kép a képben. Aha. Meg fogok sértődni, hogyha nem ezt el. Miért? Rendesen, mondom, sokat. Nagyon Kép. jó. Kép a képben. Aha. Ugye jó? Kurva jó. És tudod még a Aha. Tudok hasonlatni, nem hiszed? Szia, Eca. Szia! Önök annak hogy jó szereztek. Igen, ugyanban. Igen, többen. Annak jó. Elejtettem. De miért?